Hát szervusztok, üdvözöllek benneteket a Haladó újabb epizódjában, ami egy karácsonyi videó lesz. Ennek a célja az, hogy fogjak egy karácsonyi pontyot, viszont ez a karácsonyi ponty nem akármilyen kell, hogy legyen. Szeretnék egy szép nagy testű halat fogni, amire itt meg is van az esélyem, hiszen Horvátországban vagyok, a Tribáj víztározónak a partján. Ugye ez a víztározó arról híres, hogy minden olyan pontyhorgász, márka, csali, gyártó, aki szeretne egy szép nagy testű hallal fotózkodni úgymond, vagy szeretne egy jó promós videót készíteni, az ellátogat erről a vízre, hiszen itt erre komoly esély van. Viszont nem csak pontyhorgász technikával, nem csak boilis horgászattal, hiszen metód technikával horgászom én is, ezzel is jó esély van arra, hogy az ember fogjon egy szép nagy testű pontyot, nekem is ez a célom. Hát az időjárás az most már istenes, de egy pár nappal ezelőtt nagyon cudar idő volt. Ezt onnan tudom, hogy elmondom azt, hogy kerültem én ennek a víztározónak a partjára. A Fox csapat készít itt egy filmet, és már megérkeztek 3-4 és a operatőr sráccal, István barátommal, akire szoktuk vártékos videókat is készíteni. Ővele összebútoroztam az autóba, és vele tudtam eljönni ide, hogyha már itt horgásznak a pontyhorgász srácok, akkor én is megpróbáltam technikával egy pár szép pontyot horogni, csalni. És hát ők mondták, hogy az elmúlt 3-4 napban nagyon keset tudtak fogni, hiszen 90-100 km/h szél volt, és hát lehetetlen volt a horgászat ebből az ítélet időbe, úgyhogy nem vagyok nagyon lemaradva tőlük. Az időjárás most már kicsit már enyhült, elállt a hatalmas szélvihar, és ahogy jöttünk át a hegyeken, ott még gyönyörű havas tájakat tudtam videózni, még hógolyózni is megálltunk, mert ott már esett a hó, viszont itt a tenger közelsége miatt, hiszen nem messze tőlünk van a Adriai tenger, a tenger közelsége miatt itt sokkal enyhébb az időjárás, most ilyen 8-9 fok körül lehet a hőmérséklet. Hát nyilván éjszaka hűvösebb lesz, és hát sátorban az, én is, hiszen rá kell szállni azért ezekre a nagy testű pontyokra egy pár napot a horgászatra, én is így teszek, úgyhogy itt fogunk aludni majd a gát tetején. És magának ennek a tribái víztározónak a története az a következő. Nem messze van egy üdülő város, annak a ivóvíztározójaként víztározó, körülbelül a 70-es években, és hát abban az időben tettek bele pontyokat, és ezek a pontyok nagyon jól érezték magukat, hiszen van természetes táplálék, gazdag ebben a vízben, rákok, illetve különböző kagylók, és az eltelt évek során nagyon szépen meghíztak ezek a pontyok. Sokáig nem is horgáztak egyébként rájuk, viszont egyszer csak valaki felfedezte, hogy hoppá, hát ebben a víztározóban hatalmas pontyok élnek, és onnantól kezdve nagyon fölkapott lett. Horvátország egyik legfelkapottabb ilyen pontyos horgásztava ez a tribái víztározó. Nem én vagyok az első magyarok nyilván, aki itt horgászik, előttem már jó sokan jártunk itt, de hát most én is itt vagyok, és hát megpróbálom a karácsonyi pontyomat megfogni. Metód technikával fogom üldözőbe venni a pontyokat, hiszen ezen a víztározón nem csak a boilis technika, hanem a metód technika is működni tud. Megpróbálok én is ezzel a technikával most fogni egy szép karácsonyi pontyot. Ennek a metódusát, illetve minden egyéb dolgot, ami ehhez szükséges, bemutatok ebben a videóban, úgyhogy ha gondoljátok, akkor tartsatok velem ezen a kis karácsonyi pontyvadászaton. Ugye hát mondtam azt, hogy pellettel fogok horgászni, és hát két különböző pellet mix lesz majd keverve. Lesz egy külön pellet mix, amivel majd az alapozó etetést fogom elvégezni, illetve lesz egy külön pellet, amivel viszont rá fogok majd horgászni. És hát itt van nálam a pellet mix, amivel majd horgászom. Ez lesz az alap, amivel alapozni fogok, ez egy ilyen Aquagarant pellet keverék. Uni és klasszik keverék, ez ilyen 2-es, illetve 4 mm-es pelletekből áll, és ezt fogom még majd feldúsítani ilyen 4 mm-es pellettel, illetve van nálam 6 mm-es kárp pellet, illetve vettem egy kis Coppens pelletet, ami szintén ilyen 6-8 mm-es. Ezekkel fogom feldúsítani, és ezzel fog megtörténni majd az alapozás. Viszont, ami még nagyon fontos lesz, amit fogok hozzátenni, az nem más, mint ez a folyékony máj aroma.
ez a spéci additív, a Eldorádónak a májaromáját használom. Ez egy nagyon erőteljes, azt a betyárt, tehát természetes, van szaga, tehát egy természetes kivonatokat tartalmazó aroma. Ezt fogom majd hozzátenni majd, amikor bekeverem a pelleteket, ezt fogom ráönteni, és hát akkor mindjárt mutatom, hogy mivel fogok viszont majd ráhorgászni. Hát a ráhorgászáshoz az Akrofnak a pelletjeit fogom használni, mind a 2 mm-es, az egyik ez a rákpasztás, amit már többször használtam, illetve ha már májas aromával fogom majd ízesíteni azt a pelletet, amivel majd az alapozó etetést elvégzem, akkor fogok keverni 1 kiló ilyen májas Akroft pelletet. Ez is borzasztó agresszív, nagyon erős májillata van, hát lehet, hogy még majd fogom tuningolni egy kicsit ezzel a máj aromával is. Bízom benne, hogy a nagytestű halak ezt fogják majd értékelni. A tapasztalatom az egyébként, hogy még ilyen hideg időszakban is ez a májaroma rendkívül jól működik, de ezzel a rákpasztással is már többször sikerült azért jót horgásznom, úgyhogy bízom benne, hogy a tribái pontyoknak is fog ezt tetszeni. Na hát elkészültem a alapozáshoz használatos pelletnek a bekeverésével, ugye van benne gazdagon ez a 2 mm-es, 4 mm-es, 6 mm-es, 8 mm-es pellet, és hát mondtam azt, hogy egy kis aromával fel fogom ezt dobni, viszont itt van egy apró trükk, hogy soha nem az egészhez teszem hozzá, hanem átteszek ebbe a kis keverő edényembe egy alapozásra szánt mennyiséget. Így. És amivel az alapozást végzem, ehhez mikor már be van keverve a pellet, akkor fogom hozzátenni ezt a májaromát. Ezt érdemes így jó erősen fölrázni. És utána így meghinteni vele a pellet mixet. Utána elkeverni. Tehát igazából már a pelleteknek a állagán ez nem fog változtatni. Viszont benne van a cucc rendesen. Így. És hát itt van egy másik kis eva edénykébe a Akroftnak be van már keverve a pelletje. Ez a májas pelletet kevertem most be. Ez ugye fekete színű. Ez pedig majd mikor dobok, akkor fogom egy kis ilyen májromával majd a kosarat majd meg ízesíteni, úgymond. Na hát most már alapozok, mert mindjárt 4 óra és hát sötétedni fog, és hát azért el kell végeznem. Na most az alapozás jut eszembe. Ehhez a legerősebb 430-as Longcast botomat használom, ennek a dobósúlya ugye 70-től 195 grammig terjed, fonott dobó előkével egy ilyen alul súlyos bordás kosárral, ezzel fogok egy 90 méterre van egyébként kihúzva ez a botom, illetve a horgász botok is, amivel majd ráhorgászok az etetésre, az is 90 méter, illetve egy másik az pedig egy ilyen 100 méterre van kihúzva, hogy mögé tudjak esetleg majd nézni az etetésnek. Hát akkor nincs más hátra, mint elvégezni az alapozó etetést, aztán hát bízom benne, hogy esetleg az éjszaka folyamán sikerül fognom egy szép halat.
eltelt az első napom itt a Tribái víztározó partján, és hát egész nap egy megveszekedett kapásom se volt. És nem csak nekem egyébként, hanem itt az egész víztározón, akik horgásznak, be van dobva körülbelül, vagy 15 bot, és senkinek egyetlen mozdítása nem volt a mai nap folyamán. És most már lassan húzódik el a nap, lement a hegyek mögé, és hát nagyon gyorsan azért sötétedik, és tegnap próbáltam meg éjszaka horgászni, de hát nem nagyon volt értelme. Ma se hiszem, hogy belemegyek az éjszakába, a bolygyújtbotok be voltak dobva egész éjszaka, egy pöccint és nem volt rajtuk. Úgyhogy nem maradt más hátra, még a holnapi napra van reményem erre a karácsonyi pontra. Aztán meglátjuk, hát lehet, hogy egy nagy cumi lesz ez az egész horgásztúra. Hiába van rengeteg nagy testűval ebbe a tóba, hogyha most valamiért nem táplálkozik, pedig a légnyomás meg minden ideális, bár ez a feszített víztükör a korábbi szélviharhoz képest lehet, hogy nem túl szerencsés, de meglátjuk, még adunk neki egy esélyt a holnapi napon. Na hát látjátok, ilyen ez a horgászat, hogy itt vagyok már több mint 2 napja, és egy megveszekedett kapásom sem volt idáig, még csak egy beleúszásom se, bár én ne panaszkodjak, hiszen gyönyörű időbe tudok horgászni, ahhoz képest, hogy november vége van, hát itt ragyogó napsütés van, hegyen túl meg már havazott, illetve hát a srácok, amikor jöttek, meséltem nektek, hogy ítéletidőben voltak, 3 napig a sátorból se tudtak kijönni. Úgyhogy már minden reményünk elveszett, hogy fogunk már halat. Elkezdett egyébként iszonyatos ütemben apadni a víztározónak a vízszintje is. Itt látom magam előtt is, hogy az elmúlt 2 nap alatt legalább egy 30 centit ment lejjebb a víz. Lehet, hogy ez is okozza azt, hogy a halaknak nem túl erős a kapókedvük, mondjuk így, hiszen én 90 méterre pontosan szépen etettem, betermeltem a pelleteket, és nem tudtam rajta fogni halat. 6-10 percig hagytam rajta, ha 1 óráig, ha 2 óráig, sehogy se. Úgyhogy itt a végén már ilyen mindegy alapon kiakasztottam a klipszet, és ilyen kereső horgászatba fogtam, eldobtam a vakvilágba. Egy gram etetés nem volt azon a területen, ahova beesett a kosaram, és hát láss csodát, egy 25-30 perc múlva körülbelül pont a sátrat szedtük szét, amikor láttam, hogy mintha spiccem az nem úgy állna, mint ahogy én azt hagytam. Ide jöttem gyorsan, és akkor láttam, hogy a meghajlott spicc már szépen lazul vissza, majd utána újra szép lassan elindul.
hál' Istennek sikerült megfogni ezt az áhítatott karácsonyi pontyot, ami hát gondolom itt ezen a tribai víztározón a kisebbek közé sorolandó. Ettől sokkal-sokkal nagyobbak is vannak, de hát 2 nap kapástalanság után, amikor még csak a spitz se rezdül, akkor én azt gondolom, hogy már minden halnak örül az ember. És hát egyébként egy szép hibátlan pikkelyes volt, úgyhogy nagyon örülök neki, hogy azért a karácsonyi pontja az összejött. Úgyhogy ezzel a kis sajátos videóval, amiben azért hát nagyon sok akció nem volt, hiszen 2 napon keresztül azt tudtam volna nektek mutatni, hogy csak ülök a ládán és nézem a vizet meretten, azon kívül nem sok minden történt, de azért a végére csak összejött ez a karácsonyi ponty, úgyhogy én ezzel kívánok mindenkinek áldott, békés ünnepeket, boldog karácsonyt, és köszönöm szépen, hogy követtétek a haladót ebben az évben, legyen ez így jövőre is, találkozunk még több horgászkalanddal. Sziasztok!